Sziasztok srácok, üdvözöllek benneteket a csatornán, és ebben az újabb M3 Touring építős videóban. Ha még újak vagytok a csatornán, akkor mindenképp iratkozzatok fel, mielőtt tovább néznétek. Hol a bánatba tartunk? Hol tartunk? Az előző részben sajnos nem sikerült a motort a váltó hiánya miatt beszerelni, de helyette odáig sikerült eljutni, hogy a műszerfalhéj már kikerült. Innen folytatom. Ezt a műszerfaltartót nem olyan bonyolult leszedni. Először a kormányoszlopot kellene szerintem, amit 4 darab csavar fog. Itt van még egy csavar, le kell venni a két légzsákot a két oldalon, amit egy 10-es csavar fog, illetve itt lesz majd mögötte még 2 darab csavar. Ezeket a középső lábakat fogja mind a két oldalon egy 13-as, és még van ott a másik oldalon is egy légzsák csavar, egy 10-es, illetve még van ott is egy darab ilyen 13-as, aztán már lehet is kiemelni. Nem egy olyan túlságosan bonyolult. És hogyha a klímabox is kint van, azt mondjuk előről fogja 4 csavar, de így, hogy nincsen benne motor, így abba se lesz túlságosan nagy bonyolultság. Mondjuk úgy, hogy ez a feladat most nem az 5-ösért megy. Utána jöhet ki belőle ez a két csodálatos szőnyeg, és hogyha a szőnyegek is kint vannak, akkor gyakorlatilag elkészültünk a beltérrel, és utána már csak a vezetékek maradnak tisztán. És már kint is vannak a szőnyegek. Most még kicsit káoszos, de elvileg vasárnap szépen ki fog egyenesedni. Ezt a gyönyörű benyomódást továbbra is csak köszönni tudom. Van itt ilyen csuda vezetékünk, azt sem tudom, hogy hova megy, vagy mire való, de ezeket mindenféleképpen ki kell belőle szedni. Hát én úgy beültem ide, srácok, mint hogyha már olyan marhára kész lennék. Mondjuk kész is vagyok, de igazából egy tök jó kis turingot sikerült találni, minden extra benne van, ami nekem kell. Van napfénytetőnk, van multikormányunk, van tolatóradarunk, van xenonlámpánk szintezővel, magasságállítással, van ülésfűtésünk. Egyes egyedül, ami nincs, az a hátsó elektromos ablakemelő. De azt meg úgyis bele fogjuk rakni. Tehát minden benne van. Van eső-fényszenzor. Tök jó. Az M3 tükröknek kell még majd a modult belekötni, azt tudom. Meg hát a szokásos dolgok, amiket majd a motorhoz meg kell variálni a motortérben. Úgy, mint ugye egyrészt a motorvezérlőnek a dolgai, másrészt meg ugye a sima Touringban a jobb oldalon van, sima Touringnak a bal oldalon van a kiegyenlítő tartály, az M3-nak a jobb oldalon. Azt oda mindenféleképpen át kell húzni. Valószínűleg rövidebb lesz a lámpamosó, meg a fényszórómosónak a vezetéke is, mert nem fölül van a mosótartály az M3-nál, hanem bent van alul a lökhárító mögött, úgyhogy azon is kell majd egy kicsit hosszabbítani. Aztán mi van még? Fogalmam sincs, de megcsináljuk.
Elkészültek a karbon sárvédők, holnap el kell mennem őket elhozni, de ha már megyek értük, akkor hozni fogok egy váltót is, hogy a motor be tudjam rakni szombaton, illetve itt van ez a kis karbontető, ha még emlékeztek a kupés videóra, amit itt a jobb felső sarokban lévő linken meg tudtok nézni, akkor ennek van egy olyan nyűgje baja, hogy itt van benne, talán jobban látszik, de itt van benne végig egy csík, és ezt ki kell cserélni, úgyhogy ezt még elő kell készítenem, le kell innen venni, megy be a kocsiba, és holnap viszem vissza, kicseréljük. A koránkeléssel csak két baj van. Az egyik, hogy korán van, a másik meg, hogy fel kell kelni. De a lényeg, hogy most már úton vagyok a sárvédőkért, mondjuk egész nap úton is leszek. Egyébként majdnem minden nap így telik. Délelőttös műszak a munkahelyen, aztán délutános műszakban szedem össze az alkatrészeket, csinálom az autót, veszem fel a videót, egészen estig, aztán amikor a család lefekszik aludni, akkor nekiállok a videót kiszerkeszteni, és ez így megy minden nap. De imádom. Alapvetően azért szeretem az autópályát, mert tök nyugis, és lehet haladni. A few moments later. Na már, most szórakoztok, b***. Na meg is vannak a sárvédők, meg a többi. Elég jó lett, a cseredarab is jónak tűnik, van a tetején egy kis flick-flak, de azt majd úgy is kihozza szerintem a csiszolás, és amikor telibe lesz lakkozva, akkor biztosan jó lesz. A sárvédők zseniálisak, úgyhogy itt meg vagyunk, ajtó le, és irány a váltókért. Megvannak végre a váltók is, most már lehet indulni hazafelé. Eddig 670 kilométert mentünk, már csak 400 van hátra hazáig. Ezeken a jó kis magyar utakon! Mára ennyi volt. 1071 kilométer. Hát kipakolni már holnap. A tegnapi nap nagyon hosszúra sikeredett, de még mindig nincs idő lazsálni, mert még mindig nincs motor az autóban, viszont hazakerültek a karbonsárvédők és pár dolog a kupéhoz. Most már csak fel kell rakni a váltót a motorra, és mehet is vissza a helyére. Úgyhogy haladjunk, mert holnap kezdődik a bekötés, és még sehogy nem állok. Nem könnyű a váltó, 46 kg, úgyhogy kapaszkodj bele, amikor rakod fel.
váltót visszarakod, nézd meg, hogy a csapágy jól legyen berakva a tengelyre, mert van rajta itt egy lapolás. És ha ez a lapolás, ez nem pont ide esik, akkor ez így forog rajta. Hogy meg kell róla győződni, hogy a lapolással becsúszson a helyére és ne tudjon elmozdulni. És akkor lesz jó. Nehéz szülés volt. Van egy ilyen szuper füzetem, amiben az E40 M3 minden egyes csavarjához megtalálható, hogy mekkora nyomatékkal kell meghúzni. Ennek a PDF doksinak a letöltési linkjét is megtalálhatjátok a leírásban. Mivel kar nélkül fog visszamenni a váltó, ezért mindenképpen üresben kell, hogy legyen, és ugye a fokozatokat azt ezzel a kis rudazattal váltja, ugye ahogy a kart mozgatjuk. Most azt képzeljük el, hogy azért itt, ahogy jön hátra, ezen van még középen egy gömbcsukló. Tehát, amikor ezt a kart előre tolom, akkor a rudazatot hátrafelé fogja mozgatni, ergo, én gondolom, de javítsatok ki, ha tévedek, erre hátrafelé vannak a páratlan fokozatok, 1-es, 3-as, 5-ös, illetve a hátramenet, és amikor teljesen bent van, ugye akkor húzom hátrafelé a kart, akkor pedig a páros fokozatok, a 2, 4, 6. És amikor középállásban van, így egy picit hátra húzom, középállásban pedig üres, mint ahogy így mozog is, és akkor ennek megfelelően balra jön az 1-es, 2-es, középen 3-as, 4-es, jobbra 5-ös, 6-os, és hogyha jól elhúzom balra erősen, akkor pedig ott lesz a rükverc. Tehát most így elvileg ebben az állásban üresben van, nekünk így kell visszarakni a helyére, és hogyha nincs bent kar, akkor sincs semmi gond, mert nem fog pörögni. Úgyhogy elvileg így jók vagyunk. Hiányzik még a motorról egy ilyen kis kütyű, ez a másodlagos levegőpumpának a szelepe. Érdemesebb ezt a szelepet még akkor felrakni, amikor a motor kint van, ott van a helye, mert hogyha már bent van a motor, akkor nem igazán van rá hely. A felrakáshoz hiányoznak még innen a menetes szárak is. Itt vannak hozzá a menetes szárak és az anyák. Ezeket úgy fogom felrakni, hogy két ilyen kis anyát hajtok rá. És hát ugye nyilván annyira kell becsavarni, hogy azért még egy anyát rá lehessen tenni kívülről. Erre majd figyelni kell, meg egy kis menetrögzítő, és kész. De tulajdonképpen mire való ez a másodlagos levegőrendszer? A rendszer két kulcseleme, a másodlagos levegőpumpa és a másodlagos levegőszelep. A villanymotor által meghajtott levegőpumpa, alias porszívó, biztosítja a másodlagos levegőt, amely lehetővé teszi az utóoxidációs folyamatot. A másodlagos levegőszelepnek pedig az a feladata, hogy megakadályozza a kipufogó gázok káros visszaáramlását a szivattyúba, illetve, hogy a hidegindítási fázis után levegő jusson a kipufogóba. Viszont annak ellenére, hogy a másodlagos levegőrendszer csak rövid ideig aktív hidegindítás után, így is jelentősen csökkenti a károsanyag kibocsátást, illetve az extra hő csökkenti a katalizátor felmelegedési idejét.
És mivel a rendszernek nincsen más feladata igazából az emissziós érték mielőbbi lecsökkentésén kívül, ezért elég sokan szokták törölni, hogy egy lehetséges hibaforrással kevesebb legyen. Na, a motor bent van, dobtam be a motortartó bakokból 2 ilyen kis hitványat, de csak azért, hogy valami tartsa, igazából csak annyi időre kell, hogy benne legyen, amíg a bekötéssel végzünk. Eddig jó. Most leballagok alulra, és akkor a váltótartót is felrakom, aztán ez a része egyenlőre készen van, jöhet a benzincsövezés meg a tank. Éppen a kormányművet akartam visszarakni, amikor észrevettem egy kis problémát. Igen, 5 darab csavar hiányzik az olajtekműből. De hogy ki és miért vette ki egyáltalán, hogy miért hiányzik onnan, halvány fogalmam sincs. Azt se tudom, hogy egyáltalán működött-e így ez a motor. Most ez egy kicsit érdekes lesz így. Na mindegy. Megpróbálom a saját csavarjaimból pótolni, van belőle egy rakással. Remélem lesz ilyen hosszúságú, keménységű, és akkor most az első, hogy ezt pótolni kell. Egyáltalán nem vagyok nyugodt, de sajnos egyelőre többet nem tudok tenni most, így aztán folytatom a benzincsövezéssel. Igaz, hogy a benzintankot jobb lett volna berakni, vagy könnyebb lett volna berakni, hogyha nincs fent a hátsó híd, de hát ha nem megy ésszel, akkor majd megy erővel, igaz? Már csak 2 dolog maradt mára, az egyik az ABS kocka, ez volt a régi, ez pedig az új, az M3-asé, ennek 249-re, illetve 250-re végződik a sorozatszáma. A sima facelifttel nem fog működni, csak az M3-aséval. Vagy hogyha szeretnéd a kis M-Sport gombot, vagy az M-Track gombot a kormányról, akkor viszont a Competition Package-nek, vagy a CSL-nek fog kelleni az ABS kockája.
Máskülönben a kormányról nem fog működni, csak ha rá lesz programozva, tudom is én, a DSC gombra például. Illetve a másik, ami még van és ki kell cserélni, az a sebességszenzor. Minden plug and play, csak átcsavarom és kész is vagyunk. A sebességszenzornak pedig itt a vezetőülés alatt van a becsületes helye. Ezt oda kell csavarozni. Csatlakozót rá. És kész is. Nagyon sok mindennel sikerült előkészülni a vezetékeléshez, ami esetleg meg még kimaradt volna, azt majd menet közben pótoljuk. Hogyha tetszett ez a rész, akkor nyomjatok egy lájkot, hogyha kíváncsiak vagytok rá, hogy a következő részben be fog indulni az autó, akkor mindenképp iratkozzatok fel, találkozunk a következő videóban. Most ez egy kicsit érdekes lesz így.